Ez nem értünk onnan. De ez csak annyi, hogy tudod a jelzést, hogy maximum, point, vagy mert, jó? Szóval ez te vagy a különböző, hogy például van 4 figura. Tegyük rá, hogy most csinálunk. Ez az első figura, ez a második. Jó? Van kicsike a harmadik. Jó? Jó volt a negyedik. Jó? Én összerakom valahogy, ő is összerakja valahogy. Szóval én most így gyakorlom, ez máshogy természetesen. Oké? Az bőven. Értitek? Szóval ugyanazt csináljuk. Régi semmi a másik, mint az egész. Egyébként azért, mert több pár emberek, hogy mennyi pár volt az két. Szóval, hogy ha ugyanazt is csinálod, akkor ugyanúgy is, de a más sorrendben, az már ilyen, az a te sorrendben. Az természetesen. Jó? Szóval, érjük, melyik sorrendben? Nem, tisztán. Doesn't matter which move are you doing, you need to do the basic stuff, like function, like point, but it doesn't matter which one to do, how to fix it. So it doesn't matter the muscle run and the last and the point, which is point, muscle run, point, muscle run. It doesn't matter. So you have to always fix that. Just 4 moments. Really, nearly go back. Like, exactly that. If you know this, just 4 moves, you can then up to an hour, 1 hour, and they don't know what you're doing. Okay? So, teljesen mindegy, hogy te most 4 figurát vagy 5000-re, azt a 4-et nem tudod ugyanni, hogy a szép és jó. Mitől szép és mitől jó? Meg kell legalább 2000-szer. Legalább. Jó? 1, 2, 3, oké, szóval próbáljátok ilyen, létszíves. Tényleg, bármilyen figurát nézed. Akár ez is. Gyakorolod, oké? Felsőségesen. Oké? Nem úgy, hogy... Oké? Tehát, hogy értitek? Nem lesz még homozolod, hanem nem mondod, hanem tudsz mutatni. Oké? Tehát akarod ugyanúgy. Így hogy nézzük. Jó? Tehát még erre is figyelek, hogy ez így részben. Oké?